őrhelyemre állok, az Ószövetségből, Habakuk próféta könyvéből választottam, mert hogy a próféta is kiállt a maga őrhelyére egy nagyon nehéz történelmi időszakban, és az a két ember, akiről ezen az estén mesélni fogok, Nyitrai Mózes és Nyitrainé Deák Berta, szintén őrhelyére állt egy nagyon nehéz történelmi időszakban, amikor lelkészekként, unitárius lelkészekként szolgálták egyházunkat, és szolgálták nemzetünket is. Mivel házasság hetét is ünneplünk ezen a héten, nagyon örülök, hogy az első unitárius lelkész házaspárról hallhatunk ezen az estén, hiszen a történelmünk során 1939 májusában ők voltak az első unitárius lelkész házaspár, akik lelkészekként élték le hátralevő életüket. És akkor egy picit a gyerekkorukról, hol születtek. Deák Berta Homoród-Újfaluban született, ahol az édesapja Deák Mózes kántortanító volt, viszont a családi gyökerek a szomszédos Homoród Karácsonyfalvára nyúlnak vissza, és itt ezen a fényképen látható alul az édesanyja Bedő Berta árván maradt 3 lányával, hiszen nagyon korán betegségben elhunyt az édesapa, a társ, és a lányok felnevelése az anyára nehezedett, aki ennek eleget is tett, hiszen tanította gyermekeit, Berta elemi iskoláit a Kispataki Zárdában, középiskolai tanulmányait pedig a székelyudvarhelyi református tanítóképzőben végezte. Itt látható alul Deák Berta tablóképe, és itt osztálytársaival. Az unitárius vallás lényegével és szépségével tulajdonképpen itt Székelyudvarhelyen ismerkedik meg az akkori lelkész Zsigmond József jóvoltából, és így érlelődött meg benne egy nagyon merész elhatározás. Képzeljünk bele, hogy addig egyházunkat csak férfi lelkészek szolgálták, és az ifjú Berta, a középiskolás Berta arra érez elhivatást, hogy ő lelkész legyen. Na de ez akkor nem volt olyan egyszerű, nem volt olyan könnyű, de ő mind csak fontolgatta magában, hogy pap akarok lenni, unitárius pap. Mert hogy tehetséges is volt, már a középiskolai évek alatt kitűnt írói tehetségével, jó előadó készségével. Egyik kiírt pályamunkát a másik után nyerte. Írásait, verseit, dolgozatait közölték a különböző folyóiratok. Ha írók látogatták az iskolát, mint Makkai Püspök, Tamási Áron, Nyírő József, Balázs Ferenc, az ő tiszte volt köszönteni a híres vendégeket, és állandó levelezésben állt többek között Elek nagyapóval is. És családja minden tiltakozása ellenére 1933-ban beiratkozott a kolozsvári unitárius teológiára, mert ahogy mondtam, pap akart lenni. Nyitrai Mózes az Aranyos mentén Mészkön született 1913. október 24-én. Csodálatos életrajzi regénye a 80 év, amelyben kisgyerekkorától kezdve meséli el életét, és nagyon szépen leírja azt is, hogy gyerekkora már az első világháború nehéz éveire esett, de mégis szép volt ez a gyermekkor, ahogyan várták haza a frontról a háborúba kényszerült édesapát, nagybácsit, és szerencsére ők egészségben haza is térhettek. Elemi iskoláit itt végzi Mészkön, és ő is Kolozsváron az unitárius gimnáziumban folytatja már a középiskolai tanulmányait. És ekkor volt lelkész Mészkön Balázs Ferenc, a híres unitárius lelkész, a világot járt unitárius lelkészünk, nagy íróni vénával megáldott, különleges szónok ember, nagy hatással volt Mózesre is, és valószínű, hogy életszekere rúdját ő is segíti, hogy a teológia felé vegye és beiratkozzon, szintén 1933-ban a teológiai
tanításra. És itt alul látható Nyitrai Mózes szülei. Tehát mindketten 1933-ban kezdték el teológiai tanulmányaikat Kolozsváron. Deák Berta tehát az elsők között volt, aki nőként elvégezhette az unitárius teológiát. Látható másik két nőtársa, Bedő Boriska, aki 1930-ban kezdi el a tanulmányait, és Szántó Vilma, aki 1931-ben kezdi el a tanulmányait, de hogyan volt lehetséges éppen akkor, éppen ott? Úgyhogy Boros György unitárius püspökünk lehetőséget látott abban, hogy a nők is végezhessenek lelkészi munkát, és engedte a fiatal hölgyeknek, hogy beiratkozhassanak a teológiára. És itt látható, ezen a fényképen középen az a szép, magas szál ember, dr. Boros György unitárius püspökünk, és hogyha így szemből nézzük, akkor balról mellette Nyitrainé Deák Berta, aki akkor még csak Deák Berta volt, teológiai hallgatóként ott látható Boros György püspökünk mellett. Segédlelkészi teendőket végez, Homoródalmáson is Mészkön, összebarátkozik Balázs Ferenccel és amerikai feleségével, Krisztivel, jó barátságot kötnek, de aztán megtörik az ő pályája olyan értelemben, hogy az első teológus nőket sohasem szentelték unitárius lelkészé. Tehát a zsinat nem szentelte fel őket, hiába végezték el mindhárman a nagypapi vizsgát is, és csodálatos eredményekkel, a zsinat nem szentelte fel őket. Na miért? Azért, mert a fióteológusok kicsit furcsa szemmel nézték ezeket a ügyes hölgyek. Mit akarnak ezek a teológián? És írásban, aláírásaikkal kérték a zsinatot, hogy a nőteológusokat ne szenteljék fel, és azt mondták, hogy az egyház egy kifejezetten férfi állás, az egyházra káros hatással lesznek, tömeges lesz az elidegenedés, kitérések lesznek, ha megengedjük a női lelkészeket, és hát a zsinat nem szentelte fel a nőpapokat, pedig egyházért lángoló, tehetséges, szorgalmas, nagy áldozatokra kész lélek volt mind a három. Nyitrainé Deák Berta feleségül megy egy unitárius lelkészhez, Nyitrai Mózeshez, aki elismerte felesége kiváló lelkészi adottságait, és mindvégig közösen szolgáltak. Tehát használta Mózes bácsi szószékét felesége Berta, tehát felváltva prédikáltak, felváltva végezték mindenhol az énekvezéri teendőket, de hivatalosan soha nem volt kinevezve Nyitrainé Deák Berta, mint unitárius lelkész. Nyitrai Mózes az 5. teológiai évét Marosújváron töltötte, míg Deák Berta Sepsiszentgyörgyön és Erzsébetvároson végzett segédlelkészi szolgálatot. És itt látható ez a gyönyörű esküvői fényképük, mindketten Palástban 1939. május 31-én kötöttek házasságot, és ezt követően a Kocsordi unitárius egyházközségbe kaptak kinevezést, és fiatalos energiával kezdik el a munkát, 5 hónapon keresztül szolgálnak itt, de főként Nyitrainé hazavágyott Erdélybe, és amikor Lupényban megüresedik az unitárius lelkészi állás, akkor átjönnek a Zsír-völgyébe, Lupényba, és itt Nyitrai Mózes lelkészként szolgál, Deák Berta pedig az akkori unitárius felekezeti iskolában tanít, valamint iskolaigazgató. És a lupényi 6 esztendőben, itt látható Kocsort, 1975-ös fénykép, valamint napjainkban, tehát a lupényi 5 szűk 6 esztendő alatt megszületik 4 gyermekük. Hogy volt lehetséges? A legnagyobb gyermekük Levente Mózes, utána következett Gyöngyvér Berta, és végül Ikrek, Csongor és Tünde. Az itt megélt 6 esztendő azonban már koránt sem volt gondoktól, nehézségektől mentes, hiszen tudjuk, hogy
1940-ben bekövetkezik ugye a második bécsi döntés, és Észak-Erdély visszakerül Magyarországhoz, de a Zsír völgye ugye Dél-Erdélyben marad, és a Zsír völgyéből a székelység elindul haza, ugye, hiszen újra Magyarország lett Észak-Erdély, és majdnem teljesen elnéptelenedik az unitáriusok által, az unitárius gyülekezet, hazajönnek, kivándorolnak, és elkezdődnek ugye a letartóztatások a dél-erdélyi részen. Veres Béla petrozsényi unitárius lelkész letartóztatását követően Deák Berta lesz a petrozsényi iskola igazgatója, valamint az egyházközség lelkésze is, és 1944. augusztus 23-át követően Nyitrai Mózest is letartóztatják az Antonescu kormány emberei, a Târgu-Jiui lágerbe deportálják, és itt van 9 hónapig. És az önéletrajzi regényében visszaemlékszik, hogy megtetvesednek, éheznek, szörnyű körülményeket élnek át. Nyitrai Berta, Deák Berta egy nagyon harcos asszony, egy nagyon bátor asszony volt, és mindenkit felkeresett, akit csak tudott, hogy férjét engedjék haza, de sikertelenül. És emberi nagysága nehéz időben is megmutatkozik. Sokszor elképettem, amikor olvastam, hogy gyalog tette meg a 60 kilométeres távolságot egyik szolgálati helyről a másikig, úgyhogy közben ott volt a 4 kisgyereke, de azt is olvashatjuk az önéletrajzi könyvben, hogy a hívek a lelkésznő segítségére sietnek és besegítenek a háztartási gondokba, nehézségekbe, hogy ő le tudja fedni az egész Zsír völgyének a gyülekezeteit. 1945-ben átköltöznek Petrozsényba, de Nyitrainé még közelebb akar jönni, határozottan haza akart jönni a székelyek közé. És amikor megüresedik a kénosi lelkészi állás, akkor azt mondta a férjének, hogy nem szalasztjuk el Kénost, ott mindenki ismerős és jó. És így érkeznek 1946-ban haza, úgymond Kénosba. A második világháború végén súlyos anyagi gondokkal küszködnek, és a fenyegető éhínség elől mondhatni átköltöznek a Homoród menti Kénosba, és hát van nekünk egy ügyes vargyasi lelkészünk, most már kénosi lelkész, ugye, és tőle kaptam korabeli szép fényképeket a lelkészi lakásról, az utcarészlet, ahogyan megyünk ki a lelkészi lakás fele, és ugye a kénosi unitárius templom. A kénosi évekről így val Nyitrai Mózes. Legnagyobb munkatársam az egyházi munkában a feleségem volt. A vallástanítás zenei része egészen az övé volt. Szintúgy a vallásos ünnepélyek műsorainak betanítása és rendezése. Nagy terhet vett le rólam. Bár mindenütt ott voltam, szerveztem, hittant tanítottam, adminisztratív munkát végeztem, mégis nélküle szinte csak félembernek éreztem magam. Nyitrai Csongor bácsival sikerült többször is elbeszélgetnem, sajnos már ő sincs az élők sorában, és ő mesélte el, hogy felváltva prédikáltak, vagy énekeltek az orgonán, mind a kettőjük jól ismerte a zenét. Én magam nem emlékszem olyan vasárnapra, amikor ne lettem volna templomban. De az, ami mindenek felett álló cselekedetként áll emlékezetemben, hogy hétköznapi istentiszteletek is rendszeresen tartottak. Hajnal hasadtára tették a reggeli istentiszteletet. A hívek nem tudtak ellenállni, a mező felé menet a templomhoz mentek. Szerszámaikat a templom falának támasztották, és 35-40 templomba járó hívővel számolhattunk. A házaspár hozzáfogott a kénosi templom külső és belső javításához, szépítéséhez. Korábban lefestették ezeket a gyönyörű kazettás
padelőket, és akkor hozzáfogtak előhívni, előcsalogatni a régi mintákat, kiegészíteni ezeket a mintákat, hiszen nagy népies gyűjteményük volt, ami leginkább talált a Humoród menti motívumokhoz, és Nyitrai Deák Berta festette a padelőket, a csillárokat, Nyitrai Mózes bácsi a hívek egy részével pedig csillárt faragott, és látható a templomban még körben ilyen egyes lámpatartó, azokat is ő faragta a hívekkel együtt. A kénusi évek alatt kis gazdaságot tartott a lelkészi család. Tehén, ló, malacok, kutya, macska. Nyitrai Mózes egy humoros jelenetet is megelevenít. Azt írja, a gazdasszony úgy szerette az állatokat, mint az irodalmat. Az egyik malacot úgy magához édesgette, hogy az mindenüvé kísérte a faluban. S ha azon kívülre utazott, be kellett előbb zárni a kezes malacot, hogy ne bolyongjon utána ki tudja hová. A papné kedvenc kutyája, amint mondták a faluban. Különösen temetésekkor kellett vigyázni rá, nehogy a gyászmenethez csatlakozzon. Kénosi évek azonban már a megfigyelések, a zaklatások, a megfélemlítések évei voltak. Már akit meg lehetett félemlíteni, Deák Bertát nem lehetett. Mindenkinek kötelező volt lemenni Szentmártonra, szavazásra. Talán ismerősök még ezek az idők, főként az idősebbeknek. De Deák Berta nem ment le. Felkeresték mozgó urnával, és azt mondta a párt nagyoknak, hogy én ezúttal nem szavazok, jelentette ki a papné. Én szavazati jogot ismerek, de szavazati kényszert nem. Ez a maga dolga, de sok társa fel van jegyezve, amit maguk egyszer megkeserülnek. A tiszteletes elvtársnő megszólításra szigorúan kikérte. Engem pedig semmi jogon nem szólíthat elvtársnőnek, főként mert nem vagyunk elvtársak, mert elveink különböznek. Én a tiszteletes asszony címet megérdemlem iskolai végzettségemnél fogva is, más cím nem kell. Nagy haraggal elvitték a szavazóládát, dolguk végezetlen. Lelkészi tevékenységük nyomán nem csak a hívek, hanem az ellenségek is felfigyeltek rájuk, és próbálták akadályozni a munkájuknak ezt az ütemét, ami már kellemetlenné kezdett válni számukra. A vallásos estélyeken előadtunk olyan történetet, mint Kőmíves Kelemenné, ahol a gyermekek szerepeltek, a kórus mélyen vallásos érzelmű dalokat tanult meg. Közöttük voltak olyan számok, amit nemzeti érzületűeknek nevezett a hatóság. Énekeltük a hazádnak rendületlenült, szavaltuk a talpra magyart, 50-es években vagyunk, jelzem. Énekeltük a székely himnuszt és a magyar himnuszt is egy alkalommal. Ennek aztán következménye az lett, hogy élénk figyelem alá vettek, s a későbbi vádakhoz hozzácsatolták ezeket is. Emlékezik Nyitrai Mózes. És 1957 tavaszán Nyitrai Mózest áthelyezik a szomszédos Humoród Karácsonyfalvára, ahol Deák Berta is folytatta a tevékenységét. Bátor kiállása a felbukkanó bajokkal szemben ezután is megmutatkozott. A meg nem alkuvás és igazságra törekvés, majdnem a teljes önfeláldozásig. Az sem volt meggondolás tárgya, hogy így hány ellenséget szerzünk magunknak. Semmivel sem gondolok, életem sem drága nékem, csak hogy futásomat elvégezzem. Volt magatartásának lényege a Cselekedetek könyvéből. Védett, támadott, vissza nem hőkölt. A nyitrai család közeli kapcsolatba került az Erdélyi Magyar Ifjak Szövetsége tagjaival, az emiszes fiatalokkal, közülük is Orbán Lászlóval, a diáktanács elnökével.
Az 1956-os magyar forradalom leverését követő periódus legkiterjedtebb romániai ifjúsági szerveződése volt az Erdélyi Magyar Ifjúsági Szövetség. A legfontosabb vádpont ellenük az volt, hogy a fennálló társadalmi rend ellen szervezkedtek, szervezett keretek között művelődési tevékenységet folytattak. 1957. március 15-én másfél órás műsort szerveztek Fehéregyházán a Turulmadaras emlékműnél. Erre az ünnepségre Nyitrainé Deák Berta, Homorod karácsonyfalvi unitárius lelkész 2 szalagot hímezett, készített ezzel a felirattal: a haza mindenek előtt, a szabadság kiragad a halálból. A megemlékezésen egyikük sem vett részt, mégis 1958. augusztus 8-án életünk egy új, legnagyobb vízválasztóhoz érkezett. Életünk egy nehéz, de szép korszaka lezárult, ami ezután következett 6 év palást nélkül, vallotta Nyitrai Mózes. Hiszen 1958. augusztus 8-a estéjén 2 civil ruhás férfi jelent meg a karácsonyfalvi lelkészi lakáson, s a család 3 férfi tagját magukkal vitték Brassóba. Ott szétválasztották őket. Csongor, aki 3 hónap vallatás, börtönélet után szabadult, csak 6 év után látta viszont szeretteit, leánytestvéreivel, Gyöngyvérrel és Tündével együtt. Tehát az édesapát és a nagyobbik fiútestvért, nagyobbik fiút bebörtönzik. Csongort ugye kiengedik, a kisebbik fiút, és egyelőre a lányok otthon vannak, és a lelkészi szolgálatot ebben az időben Nyitrainé folytatja december végéig. És bátrak voltak akkor a Homorod karácsonyfalvi unitáriusok, hiszen azt olvashatjuk, hogy zsúfolásig megtöltötték a templomot minden alkalommal. Januárban azonban eljöttek Nyitrainé után is. Sokat nem kérdezősködtek. Nagy volt a teher úgy is. Amikor vitték el, próbáltunk zokogva keblére borulni, de nem engedték. Ő is kezével eltávolított, s azt mondta: legyetek erősek. A papilakban csak pár hónapot élhettünk, az egyházközség vezetősége bejelentette, hogy távozni kell. És akkor következnek a börtön nehéz évei. A marosvásárhelyi törvényszéken 1959. március 19-én hirdettek ítéletet. A törvényszéki per a szüleim számára már előkészített vádak alapján gyakorlatilag védelem nélkül ítélt. Maximális évet kapott, 25 évet Nyitrainé Deák Berta, 10 évet Nyitrai Mózes, és Nyitrai Levente 6 évet. És a börtönben írt Berta néni verseket, novellákat, és egyik verséből idéznék. Az a címe, hogy Háztartásbeli. Azt írja, hogy odavágyik mind fájón könnyesen, családja mellé, békés otthonában. 1959-ben született ez a vers. Nyitrainé Deák Bertát az ítélet után a Csíkszeredai börtönbe vitték. Onnan áthelyezték Aradra, majd Nagyváradra, ahonnan szerencsére 1964-ben amnesztiát kaptak a börtönlakók, tehát mindannyian megszabadultak 1964-ben. És akkor egy picikét a börtön éveiről így emlékezik Csongor bácsi: édesanyám nem volt fizikai munkára alkalmas, de volt sok akarat benne, és próbálta elvégezni azt, amit ráosztottak. Többek között kosárkötés. De nagyon ritkán tudta teljesíteni azt a normát, amit kértek ahhoz, hogy levelet írhasson haza csomagért.
Ha mégis jött levél ritkán, azt az egyik rabtársa jóvoltából kapta, aki helyette is dolgozott olyan mértékben, hogy ezt a jogot elnyerhesse. Lelki erejéről viszont sokan tudnak. Nem ijedt meg a műhelybe besurranó egértől, melyik a derekáig futott fel, és elkapta kezével. És addig tartotta, amíg macskát hoztak. Nem ijedt meg egy őrületbe jutott rabtársának dühöngésétől, hanem megtalálta a nyelvet ahhoz, hogy megnyugtassa. Úgy, mint ahogy ezt szabadkorában tette. A betegeknek van szükségük orvosra. Tudta fegyelmezni magát az őrökkel szemben, és így nem érkezett soha panasz rá. Nyitrai Mózest 1960-ban ősz elején átvitték a szamosújvári börtönben. Szerencséjére fia Levente lemaradt, mert bár rövid ideig volt itt, mégis rettenetesen szenvedtek a börtönkörülmények miatt. Képzeljük el, hogy rabruhába öltöztették, és marha vagónba zsúfolva átvitték Szölcseára, nádégetéssel, földmunkával, gátépítéssel foglalkoztak. Szölcseán találkozott egy napon Levente fiával, és akkor pár percre, amíg apa és fia találkoztak, akkor Levente azt vallotta meg az édesapjának, hogy édesapám, úgy érzem, hogy minket valaki vezet. Nagy hidegek beálltával átköltöztették Sztójnestbe, a rettentő hidegben itt is gátat építettek, innen átvitték Grödinára nádvágás céljából, aztán tavasszal kukoricakapálás, ősszel, szüret után szőlőtőkék elfedésével foglalkoztak. Végül ő is 1964-ben szabadul a 64-es amnesztiával. A börtönből való szabadulást követő találkozás megható sorait többször is átolvastam. A borzalmas 6 esztendő annyira eltorzította őket, hogy alig ismertek egymásra. Feleségem gyanakodva tekintett rám. Én is mást láttam benne, mint egykor. Hol van az üde, szép arc? Hol van az egykori mosoly? Hol van a gyöngyfogsor, mely nevetéskor úgy ragyogott? Egyetlen fog tornyosodik elém, mint egy vádló felkiáltójel. Mit tettél velem, te mondókáne, kutyavilág? Feleségem hasonló érzésekkel mustrálgatott. Ez nem lehető. Vallomása szerint így gondolkodott. Gyanakvó tekintetét látva elővettem régi humoromat. Jelentem alássan, én vagyok a haskancellár. Na, erről rád ismerek, válaszolta felszabadultan. Örömkönnyek, zokogások után, éjfélben nyúló, boldog egymásnak örvendezés, sok őszinte vallomás, visszaemlékezés, aminek nincs vége hossza. És amikor az egyháznak már szabad volt alkalmazni politikai elítélteket, Nyitrai Mózes a Vadadi egyházközségbe kerül, 1964. október 1-től 1980. január 1-ig Vadad az otthonuk. Vadadi szolgálatuk nagy megvalósítása volt a II. Világháborúban leégett, megsemmisült templom helyébe újat építeni. A hívek adományaiból közmunkával 446 nap alatt épült fel ez a templom, 1972. október 22-én szentelték fel. Itt is folytatták lelkesen a gyermekekkel, ifjakkal, felnőttekkel való munkát egészen nyugdíjazásukig. Nyugdíjba vonulásuk után Dicsőszentmártonban telepedtek le. Nyitrainé Deák Berta 1986. augusztus 27-én tért örök nyugalomra, a Homorút karácsonyfalvi családi sírkertben nyugszik. Nyitrai Mózes megérte a változás éveit, 2001.
március 21-én hunyt el. Ő is Komorút Karácsonyfalván nyugszik. Nyitrai Mózes a szolgálati évek végén így vallott: köszönöm, Istenem, érdemes volt kitartani, érdemes volt meg nem halni, érdemes volt meg nem hátrálni, érdemes volt el nem borulni, érdemes volt embert szeretni, Istent imádni. És mi, akik messziről és bizony távolról, de figyeljük, szeretjük, tiszteljük és csodáljuk bátor, önfeláldozó, népért élő és haló életük, mi is valljuk Mózes bácsival együtt, érdemes volt, és köszönjük. Én is köszönöm, hogy ezen az estén egy kicsikét róluk mesélhettem, és hogyan is kerültem én ennyire közeli kapcsolatba ezzel a házaspárral. Úgy történt több mint 10 éve, hogy figyelmes lettem egy pályázati kiírásra. Az volt a címe, hogy Székely asszonyok a történelemben. És olyan nőkről vártak pályamunkákat, akik valami kiemelkedőt tettek, székely asszonyokként, népünkért, egyházainkért, és akkor arra gondoltam, hogy Nyitrai Deák Berta bizony egy ilyen nő volt, egy ilyen asszony volt, és akkor kerestem meg a családtagokat, akik rendelkezésemre bocsátottak számos fényképet, írást, emlékeket, verseket, elbeszélgettünk többükkel, és így született meg tulajdonképpen ez a pályamunka, mi ekkora teljes mértékében is. Utána ma jöttem rá, amikor elővettem, hogy hát ez a szín nem a legjobb. Mert pontosan arra a korra emlékeztet, amitől ők annyira nagyon szenvedtek, úgyhogy ki fogom cserélni, és egy szép zöldre fogom átcserélni ezt a borítót. De minden esetre én nagyon örülök, hogy alaposabban megismerhettem az életüket, mert nagyon sokat tanulhatunk helytállásból, szeretetből, kitartásból, türelemből, a börtönévek szörnyűségei alatt is tényleg sikerült megőrizni a hidegvérüket, az emberszeretetüket, és nagyon-nagyon sok szép részletre találhatunk, főként ebben a könyvben, amit említettem, és amit ajánlok szíves figyelmükbe, esetlegesen Nyitrai Mózes 80 év című önéletrajzi regényem. Úgyhogy köszönöm, hogy ezen az estén itt lehettem, és együtt emlékezhettünk erre a csodálatos lelkész házaspárra, szolgálatukra, életútjukra. Köszönöm, hogy ma itt lehettem. Születtél ezen a tájon, itt ringatott az édesanyád, itt indultál el az útra, s itt jártam ki az iskolát. Itt élnek a barátaid, és itt találtam meg szerelmedet, a nagyvilág.
szól az éneked a nagy világon, egívül nincs máshol helyen. Tudom, hogy nehéz elfeledni mindazt, amit nem lehet, de ne add el a szíved mélyén élő szép reményeket. Kárpátok gyűrűjéből szállj fel, szabad madár, érted is szól a halak már. Ne törődj vele, hogy mit mondanak, az vagy, akinek tartod magad, még akkor is, ha szembe fúj a szél. Ne törődj vele, hogy mit mondanak, az vagy, akinek tartod magad, ne feledd el, hogy szabadnak születtél. Sose feledd